Ez egy kézpici gyászhuszár, csupa fekete selyemben jár. Követi a kordét, szemlesütve ballag, csak egy díszítmény, mint a koszorún a szalag. Elől szempaci ritkán áll, legyez legyeket a kriptánál. Mi sírunk, még csak bírunk, és az özvegy megsajnál. Olivér, Olivér, én verem el, de a bőrövivel. Olivér, Olivér, írtani kell, aki még követel. van a pince, lépcső, sötéten lefellett tekerek. Oda dobjuk, és majd minden nap ebédre lehet egy jegedet. Olivér, Olivér, jó nagyot néz, mikor csattan a kéz, csupa bajt hoz rá. Még ez a név, hogy Olivér.